nemzetek vihara. ...1939. szeptember 1-je. A német csapatok Lengyelország közepéig nyomulnak, hogy gyors és végleges győzelmet arassanak az ország felett. Szűk 20 évvel ezelőtt az elődeik már meneteltek ezen a terepen, akkor azonban visszavert seregként épp a hazájuk felé menekültek. Az első világháború 4. évében, 1918. novemberében lemondásra kényszerítették Németország uralkodóját, II. Vilmos császárt. Hadseregét a brit, francia és amerikai csapatok könyörtelen offenzívája győzte le, majd éhezéssel sújtotta. Ekkor már gyökeret vert egy vészjósló pletyka. Azt beszélték, a német hadvezérek és csapataik gyáva árulóknak nevezték országuk politikai vezetőit. Ennek ellenére 1918. november 11-én az év 11. hónapjának 11. napján 11 órakor véget ért az első világháború. Az ezt követő hónapban az Egyesült Államok elnöke Woodrow Wilson Európában az új világrendet hirdette. Rávette a világ vezető nemzeteit, hogy közösen alapítsák meg a Nemzetek Szövetségét. A Versailles békeszerződésben megállapodtak, hogy az országok közötti ellentéteket ezentúl nem háborúzással, hanem békés tárgyalásokkal oldják fel. Európa népei végre felszabadultak. A német szövetséges osztrák-magyar monarchiát feloszlatták. A szétdarabolással olyan új államokat hoztak létre, mint Ausztria, Lengyelország, Magyarország, Csehszlovákia, Jugoszlávia, Lettország, Litvánia és Észtország. Németország méretét jelentősen lecsökkentették. Ez a lépés valódi időzített bomba volt, hiszen sokan nem örültek az olyan államok születésének, mint Csehszlovákia. A legtöbb új államban tekintélyes méretű volt a német kisebbség aránya, amely fenyegető tényezőként hatott Európára, hiszen várható volt az újraegyesülésre való törekvés. A szétcincált német nemzetre még egy utolsó megaláztatás is várt. Jóvátételként 6,6 milliárd font kifizetésére kötelezték őket Franciaország és Nagy-Britannia javára. Ahogy Wilson elnök visszatért Amerikába, az új világrend azonnal darabjaira hullott. Az Egyesült Államok kongresszusa úgy döntött, hogy nem kockáztathat egy újabb európai háborút, ezért kivonta magát a szövetségből és elszigetelődött. Németország teljesen átalakult. Bár még mindig Európa legnagyobb országa volt, katonai hatalma már a múlté volt. Demokráciává alakult. Azonban a kormány, vagyis a Weimári köztársaság gyakorta küszködött sztrájkokkal. Utcai harcok törtek ki a jobboldali nacionalisták, illetve a forradalmat kezdeményező kommunisták között. Ezt követően 1923-ban hiperinfláció sújtotta az országot, amely havonta több 100%-os méreteket öltött. Az átlag emberek megtakarításait ez teljesen lenullázta. A kialakult helyzet táptalaj volt a csőcseléket buzdító jobboldali politikusok számára. Közéjük tartozott Adolf Hitler is. Hitler Ausztriában született. Az első világháborúban katonaként bizonyított bátor cselekedeteiért vaskereszttel tüntették ki. A háborúból visszatérve Münchenben telepedett le, ahol szenvedélyes szónoklatai révén hamar hatalmat szerzett egy kisebb nacionalista, vagyis náci párt felett. ...1923. októberében Hitler és a hívei erőszakos hatalomátvételt kíséreltek meg a Weimári kormány ellen, de puccsuk kudarcba fulladt, és Hitlert 9 hónapra börtönbe zárták.
A börtönben megírta nagy művét, a Mein Kampfot, amelyben a zsidóságot hibáztatja a Németországot ért csapásokért, és amelyben a nemzet erejének újjáélesztését, illetve a kelet felé való terjeszkedést szorgalmazza. Kiszabadulásakor mindent megtett, hogy a nácikat egy rendes, fegyelmezett politikai pártba tömörítse. Ezt követően demokratikus eszközökkel próbálta megszerezni a hatalmat. A következő 5 évben virágzott a weimári Németország. A szélsőséges jobb- és baloldali pártok támogatottsága egyre csökkent. Ekkor jött el Adolf Hitler ideje. ...1929. októberében az Egyesült Államok tőzsdéje összeomlott. Dollármilliárdok vesztek a semmibe, és az egész világon eluralkodott a gazdasági válság. Németországban 6 millióra nőtt a munkanélküliek száma, és úgy tűnt, csak a szélsőséges politikusok nyújthatnak megoldást erre. Olyan politikusok, mint Adolf Hitler. 1931-től kezdve a nácik valóságos tömegmozgalommá szerveződtek. Eszárohamosztaguk, vagyis a barna ingesek száma lassan elérte a 3 millió főt. Az 1932-es választásokon a nácik képviselték a német parlament, a Reichstag legnagyobb pártját. Hitler azonban nem volt nyitott a koalícióra. A patthelyzet megoldásaként a parlament elnöke Hindenburg kancellárrá nevezte ki Hitlert 1933. január 1-én. Egy hónappal később a Reichstagot felgyújtották. Hitler a kommunistákat vádolta és erősítést követelt. Később megerősített katonai erejét használta a többi párt kiiktatására. Mivel 1934. augusztusában Hindenburg elnök elhunyt, Hitler elnöknek nevezte ki magát. Ő lett Németország teljes jogú vezetője, a Führer. Eleinte nem látszott, milyen pusztítás veszi kezdetét. Az elkövetkezendő 3 évben ugyanis a Führer kizárólag Németország gazdaságának helyreállításán fáradozott. Milliókat költött közmunkára, többek között az 5000 mérföld hosszan elnyúló vasútrendszerre, amellyel munkát adott a munkanélkülieknek. Azonban Hitler titokban nagy összegeket költött az újrafegyverkezésre. A Versailles békeszerződés értelmében a német hadsereg maximum létszáma 100 000 fő lehetett. Az ország számára emellett megtiltották a légierő, a tankok és tengeralattjárók fenntartását. Hitler a tilalmak ellenére megháromszorozta hadseregének létszámát, majd 1935-ben nyílt színre lépett. Bemutatta új légierejét, a Luftwaffét, amely 2500 repülőgépből álló flottájával Franciaország és Nagy-Britannia légierején is túltett. A munkanélküliek száma egyre csökkent, a náci párt pedig egyre népszerűbb lett. A párt sikerén felbuzdulva a Führer belekezdett terjeszkedési politikájának végrehajtásába. 1935-ben visszafoglalta a francia határon található Saar-vidéket, miután az népszavazás útján döntött a Németországhoz történő visszacsatolás mellett. 1 évvel később a német hadsereg bevonult a demilitarizált Rajna-vidékre. Ekkor még mindenki azt hitte, hogy Hitler csak a Németországhoz tartozó területek visszafoglalásán munkálkodik. Ezt sem Nagy-Britannia, sem Franciaország nem ellenezte. Az 1936-ban megrendezett berlini olimpián mind a hazaiak, mind a külföldiek úgy vélték, hogy a nácik bár kemény kézzel bánnak az országukkal, olyan kormányt képviselnek, amely megőrzi a nemzeti értékeket és nem veszélyezteti a világbékét. Azért volt némi előjele az elkövetkezőknek. A nürnbergi törvényekkel Hitler megfosztotta a zsidókat a német állampolgárságuktól, és megtiltotta, hogy árja németekkel házasodjanak. De a világbékét nem Hitler tettei veszélyeztették elsősorban. A fenyegetés egészen más irányból jött.
Japán már a 20. század elején komoly katonai hatalomnak számított. 1905-ben háborúban győzedelmeskedett Oroszország felett, majd az első világháborúban végig a szövetségesek oldalán harcolt. Az első világháború után Japánt világhatalommá nyilvánították, és belépett a Nemzetek Szövetségébe. Ennek ellenére a politikai rendszere csupa ellentmondás volt. Névleges demokrácia uralkodott, azonban a feudális hagyományok erősen megmaradtak. A japánok nagy többsége élőistenként nézett fel az országuk vezetőjére, a császárra. Az ország azonban súlyos gazdasági problémákkal küzdött, ugyanis népessége robbanásszerűen nőtt. A természeti kincsek hiánya lévén ugyanakkor nem tudta megfelelő mértékben fejleszteni iparágait. Az ország vezetői a kínai Mandzsúriában látták a megoldást országuk problémájára. Mandzsúria gazdagon termő gabonaföldjeivel, szén és egyéb ásványi anyag lelőhelyeivel ideális célpontnak tűnt, ezért Japán seregeket állomásoztatott a területen. További lehetséges célpontok lehettek volna az európai hatalmak gyarmatai, úgy mint Burma, Malajzia és Hongkong, amelyek brit fennhatóság alatt voltak, Indokína, amely a franciákhoz tartozott, illetve a hollandok által uralt Indonézia. De ezen a ponton Japánnak megfontoltnak kellett lennie, hiszen nem akarta feldühíteni a Csendes-óceán másik nagyhatalmát, az Egyesült Államokat. Anti-imperialista jelmondatai ellenére ugyanis az Egyesült Államok nem hivatalos csendes-óceáni nagyhatalom volt. Fennhatósága alá tartozott a Fülöp-szigetek, Guam és számos egyéb sziget. Ereje kétségkívül felülmúlta Japánét, és bármikor képes lett volna bevenni azt, de az első világháború után másra terelődött a figyelme. Amerika ekkor élte ugyanis a jazz korszakát. Az 1920-as években erőforrásainak teljes mértékű kihasználására koncentrált. A gazdasági fellendülés vége láthatatlan volt, és mind az iparágak, mind a tőzsde helyzete kedvezően alakult. Amerika csak úgy hajszolta az élvezeteket. Ez pedig messzire terelte a figyelmét a csendes-óceáni helyzetről és Japán egyre növekvő gondjairól. Amerika lecsökkentette hadseregét a Nagy-Britanniával, Franciaországgal és Japánnal kötött katonai egyezménynek megfelelően. Ezzel a lépéssel katonai fölényhez juttatta a japánokat a Csendes-óceánon. Nem sokkal ezután kirobbant a nagy gazdasági világválság. A válság következtében a népesség egynegyede elvesztette a munkáját. 10 000-ek váltak hajléktalanná és kényszerültek kunyhótelepekre. Míg Amerika korábban az élvezetek hajszolásától volt híres, most egyre növekvő gondjai kerültek a figyelem központjába. Eljött Japán ideje, hogy véghez vigye a csendes-óceáni törekvéseit. ...1931-ben saját kormánya tájékoztatása nélkül a japán hadsereg átvette a hatalmat Mandzsúria fővárosa Mukden felett, majd lerohanta az egész tartományt. Itt Mandzsukuo néven bábállamot hoztak létre, amelynek kormányzását az 1911-ben lemondatott utolsó kínai császárra, az ugyancsak pápként mozgatott Henry Puyi-re bízták. A Genfben székelő Nemzetek Szövetsége ekkor szembesült első komolyabb feladatával, és egyetemesen elmarasztalta a Japánt tetteiért. A japánok reakciója kissé nyers volt. Japán a történtek ellenére is elfogadhatatlannak találja a tanács véleményalkotását. Tehát Japán kilépett a nemzetközi együttműködésből, és a Nemzetek Szövetsége már semmit sem tehetett Mandzsúriáért.
Japánt nemzetközileg kitaszítottként kezelték, de az mit sem törődött ezzel. Hadvezérei további hódításokat tűztek ki célul, elsőként Kína bevételét. Kína könnyű célpont volt, hiszen az országban teljes káosz uralkodott. A Chiang Kai-shek generális által vezetett kormány és a Mao Tse-tung által irányított kommunista párt között ugyanis komoly ellentétek húzódtak. Kínában kitört a polgárháború. ...1936-ban a japán invázió előszeleként Japán megállapodást írt alá Hitlerrel. Ennek a célja egy esetleges szovjet támadás kivédése volt. Majd végül 1937. júliusában a japánok kiprovokálták a kínai hadseregek ellenállását, és megszállták az országot. Ez kezdetben meglepte a kínaiakat. De később véres visszavágóval válaszoltak a japánok támadására, a kommunisták és a köztársaságiak összevont seregével. A japánok erre a partok felől támadtak, majd 1937 végére sikerült bevenniük Észak-Kína nagy részét és a partokat. Japán kivételes brutalitással vívta meg ezt a háborút. Repülőgépeivel válogatás nélkül bombázta sorra a kínai városokat. A shanghai kereskedelmi kikötőben élő nyugatiakat kitelepítették. A várost 3 hónapig ostromolták. Shanghaiban a pusztítás hatalmas méreteket öltött, a japán hadierő könyörtelenül csapott le, még az őslakosokat sem kímélte. De ezt megelőzően 1937. december 17-én sor került Nanking, majd a kínai főváros bevételére is, ahol a japánok valódi álmokfutást rendeztek. A 6 hétig tartó mészárlásnak több mint 300 000 civil esett áldozatul. A japánok még azokat a brit és francia hadihajókat is megtámadták, amelyek kereskedelmi rendszerük védelmére érkeztek. A legdurvább incidensre azonban 1937. december 12-én került sor, amikor a japánok lebombázták és elsüllyesztették az amerikaiak őrhajóját, a Panay-t, és annak 50 fős legénységét. Mindezek ellenére a nyugati hatalmak visszautasították a közbelépést. A Nemzetek Szövetsége tehetetlen volt. Roosevelt, az Egyesült Államok elnöke katonai blokkádot akart felállítani Japán ellen. A britek azonban közbeléptek, hiszen tartottak az újabb háború kitörésétől. Így Roosevelt mindössze egy $25 millió kölcsönt tudott felajánlani Chiang Kai-sheknek, amin fegyvereket vásárolhatott. Bár a kommunisták most együtt harcoltak a köztársaságiakkal, vagyis a Kuomintanggal, a Szovjetunió segítsége semmit sem ért. Bevonása annyit jelentett, hogy folyamatos összeütközésekbe került a saját és Mandzsúria határvonalán. Maga Kína semmilyen segítséget nem kapott, egymagában kellett harcolnia. ...1938-ban a japán hadsereg lerohant a Kantont, és a kínai erőket az ország nyugati felébe szorította. A Nemzetek Szövetségének szónoklatai a nemzetközi agresszió megállításáról csupán üres ígéreteknek bizonyultak. A nyugati hatalmak pedig egyre közeledni érezték az agressziót. Sangue principi che sorgono e che nascono e i principi che declinano, la vittoria è per noi, per i primi.
Manapság már csak nevetünk Benito Mussolinin, azonban Olaszország fasiszta diktátorának grimaszai és pózolása 1922-ben még nem tűnt annyira viccesnek. Akkoriban úgy tűnt, hogy Olaszország az anarchia küszöbén áll. Az országban ugyanis elszaporodtak a sztrájkok és a földfoglalások. A demokratikus kormány csak úgy, mint Németországban tehetetlennek bizonyult a fellépő zavargásokkal szemben. Ezért a háborús veterán és újságíró Benito Mussolini úgy döntött, hogy állást foglal a kialakult helyzetben. Megalapította a jobboldali nacionalista pártját, a fasiszta pártot. Látván az országot megbénító általános sztrájkot, 1922. augusztusában Mussolini utasította követőit, hogy vonuljanak be Rómába. A polgárháborútól tartva Olaszország királya Viktor Emanuel felkérte Mussolinit a kormányalapításra. Mussolini hamar elpusztította politikai ellenzékét és diktatúrát vezetett be. Egészen 1928-ig biztosnak tűnt a pozíciója. A parlamentet nem választották, hanem kinevezték, és minden hatalom a fasiszta nagytanács kezében volt. Csak úgy, mint Hitlert, Mussolinit is hamar népszerűvé tették kezdeti cselekedetei. Közmunkaszervező programjaival munkát biztosított és átalakította Olaszország infrastruktúráját. A korrupciót gyökerestől kiirtotta, és a maffiát is sikerült többé-kevésbé felszámolnia. Felállította Olaszország új hadseregét, beleértve egy rendkívül modern és fejlett légiflottát. Emellett Mussolini a Földközi-tengeren olyan haditengerészeti flottát is létrehozott, amely erejében messze túltett a britek és a franciák flottáján. Olaszország könnyebben vészelte át a nagy gazdasági világválságot, mint bármely más nemzet. Mussolini tettei ezért világszerte inspirálóan hatottak. A politikai vezetők, köztük Adolf Hitler is úgy tekintettek a fasiszta rendszerre, mint követendő példára, hiszen szilárd, célszerű rendszer lévén magasan felülmúlta Nagy-Britannia és Franciaország demokratikus államvezetését. De Mussolini többet akart egy kis hízelgésnél. Ő újjá akarta építeni a római birodalmat, és már tudta is, hol fog belekezdeni imperialista törekvéseibe. Abeszíniát, a mai Etiópiát vette célba, amely határos volt Eritreával és Olasz-Szomáliával, Olaszország gyarmataival. ...1934. decemberében az olasz hadseregek összecsapást provokáltak az abesszín csapatokkal egy Ogaden megyében található oázisban, Abeszínia belterületén. Mussolini ezután erősítést küldött Eritreába és Olasz-Szomáliába, és jóvátételt követelt Abeszíniától. Abeszínia császára, Hailé Szelasszié személyesen intézett felhívást a Nemzetek Szövetségénél. Felhívta a figyelmüket arra, hogy feleljenek meg az általuk ígérteknek, hiszen az ő kis országát is egy népszövetségbeli tag fenyegette. Ez döntő fontosságú kérdés volt. A népszövetség mégsem tett semmit. Nagy-Britannia külügyminisztere Anthony Eden legalább megpróbált béketárgyalásokat folytatni Mussolinivel, de az nem kért belőle. 1935. októberében az olasz hadsereg megkezdte a támadásokat Eritreából és Olasz-Szomáliából. A primitív abesszín csapatoknak kevés esélyük volt a rendkívül modern és felszerelt tüzérséggel és tankokkal bíró olasz hadsereggel szemben. Az olasz légierő a levegő felett is átvette a teljes hatalmat és elpusztította az abesszín sereget.
Néhány alkalommal vegyi bombákat is alkalmaztak, annak ellenére, hogy a vegyi fegyvereket Versailles-ban emberiség elleni véteknek nevezték és megtiltották a használatukat. 6 hónap elteltével Abeszínia egészét lerohanták. Haile Selassie császár Nagy-Britanniába menekült. A svájci székhelyéről a Népszövetség sajnálatát fejezte ki a történtekért. Bár a szövetség gazdasági szankciókat vetett ki, ezek nem sok eredményt hoztak. Mussolini agressziója 2 dologra világított rá. Egyrészről a Népszövetség mint a békefenntartó erő impotenciájára, másrészről pedig arra, hogy Európa 2 nagyhatalma, a demokratikus Nagy-Britannia és Franciaország már nem bírja gyomorral a harcot. Az első világháború mind Nagy-Britanniát, mind Franciaországot megtörte, és gazdasági helyzetük azóta sem jött helyre. Mindkét országban jellemzőek lettek a sztrájkok és a zavargások, valamint mindkét nemzet jelentős munkanélküliséggel szembesült még a nagy gazdasági világválság előtt. Mindkét ország megtudta, hogy mi egy birodalom kormányzásának az ára, miután átvették Németország korábbi gyarmatait, illetve a török ottomán birodalom által egyszer már leigázott középkeleti területeket. És mindenek felett mindkét országra traumaként hatottak az első világháború emberi veszteségei. Az egymást követő brit vezetők, Lloyd George, Ramsay MacDonald és leginkább Stanley Baldwin mind gondoskodtak róla, hogy távol tartsák Nagy-Britanniát a jövőbeni konfliktusoktól. A nyugati fronton elesett áldozatok ellenére Nagy-Britannia egy nagy létszámú besorozott katonából álló, rendkívül erős és hatékony hadsereggel fejezte be az első világháborút. A háború után azonnal lecsökkentették a hadierő létszámát, és felállítottak egy profi hadsereget, amelyet a burjánzó birodalom rendjének fenntartására jelöltek ki. Ahogy beütött a gazdasági válság, a hadsereg fejlesztésére vonatkozó összes törekvéssel felhagytak. Nagy-Britannia így gazdaságilag és katonailag is legyengült a második világháború előtt. A franciák első világháborús veszteségei még jelentősebbek voltak, mint a briteké. A németekkel örökösen bizalmatlan franciák hatalmas hadsereget állítottak fel, azonban az 1920-as években Franciaországban csökkent a születések aránya, és előrejelezhető volt az 1930-as évek közepén, illetve végén realizálódó emberi erőhiány. Franciaország rádöbbent, hogy egyedül képtelen lenne felvenni a harcot a német hadsereggel. Erre megoldásként az ország a defenzív gondolkodásmódot alkalmazta. Az erődök sorozatából álló Maginot vonal építését 1930-ban kezdték meg a német határ mentén, majd egészen a belga határig elnyújtották. Ott a vonal elméletileg a belgák által tervezett erődítményekkel kapcsolódott volna össze. Ez az újfajta katonai hozzáállás azt jelezte, hogy Franciaország kizárólag defenzív hadviselésre képes Olaszországgal szemben, és még a britek segítségével sem rendelkezik a háború kezdeményezéséhez szükséges erőkkel. Emellett mindkét ország tisztában volt azzal, hogy földközi tengeri hadiflottája messze alul marad Mussolini flottájával szemben. Így, amikor Olaszország elfoglalta Abeszíniát, a két nyugati nagyhatalom számára a legészszerűbb taktikának az tűnt, ha kimaradnak a dologból. Számukra túlságosan messzinek tűnt ez a probléma. Akkorra már ugyanis mindkét nagyhatalomnak a gazdasági világválság belejáróival kellett megküzdenie, ami sokkal nyomasztóbb volt számukra, és mindezek felett egy másik ország fenyegetésével is szembe kellett nézniük. Egy újjáéledő és újra fegyverkező Németországgal. Németország hatalma pedig Olaszország hamarosan megmutatkozó erejéhez hasonlóan jelentős volt. Olyannyira, hogy erejével egy újabb diktatúra létrejöttét támogatta, a spanyol diktatúrájét.
1936-ban kitört Spanyolországban a polgárháború, amely különös erkölcstelenséggel állította szembe egymással a spanyol családokat, a kommunistákat és a fasisztákat, a hívőket és az ateistákat. 1931-ben egy olyan jobboldali kormánynak kellett hatalomra kerülnie, amely elzárkózott az évszázados múltra visszatekintő spanyol monarchiától. A királyt száműzték, majd kikiáltották a köztársaságot. 1936. februárjában a baloldali pártok egységes frontot hoztak létre, hogy a választásokon maguk mögé utasítsák a jobboldalt. Ez igen kis fölénnyel ugyan, de sikerült. Mérsékelt reformjai ellenére az állandósult sztrájkok és földfoglalások miatt a jobboldal is tisztában volt vele, hogy a kommunista hatalomátvétel elkerülhetetlen volt. A régóta konzervatív és katolikus gondolkodásmódon alapuló spanyol hadseregben a rangidős tisztek puccs végrehajtásán gondolkodtak. Köztük volt Francisco Franco hadvezér is, akit korábban gyakorlatilag száműztek a Kanári-szigetekre, hogy a spanyol erők parancsnoka legyen. ...1936. július 17-én a spanyol gyarmatok gerilláival harcoló spanyol osztagok fellázadtak Marokkóban. Egy nappal később Franco csatlakozott és új nacionalista mozgalmat hirdetett, hogy megmentse Spanyolországot a kommunizmustól. A felkeléshez a szárazföldi helyőrség is csatlakozott. Az egységes front erre önkéntesek begyűjtésével válaszolt, hogy megmentse a köztársaságot. A csatavonalakat meghúzták. Franco kezdetben problémákkal küszködött. Mivel ő és a serege Észak-Afrikában állomásoztak, a Gibraltári szoroson át vissza kellett jutniuk Spanyolországba. Ehhez segítségre volt szüksége, amelyért nem akárkihez, Adolf Hitlerhez fordult. Hitler új légiereje, a Luftwaffe egy hónapon belül megkezdte Franco harcedzett veteránjainak átszállítását Dél-Spanyolországba. De ezen a ponton a köztársaság még mindig előnyben volt. A madridi és barcelonai katonai lázadásokat ugyanis korábban hamar szétmorzsolták, így az ország keleti felének nagy részét ellenőrzés alatt tartották. Franco nacionalistái így az ország északnyugati és déli részeire korlátozódtak. De megváltozott a nacionalisták helyzete, amikor Hitler és Mussolini megkezdték fegyveres hadseregeik felállítását. A német diktátor megragadta az alkalmat, hogy kipróbálja új felszereléseit és megnövelt hadierejét. Az első pancertankokat egy 12 000 fős hadsereg kíséretéül küldték. A légierő pedig felvonultatta a Condor légiót, amely ultramodern bombázókból és vadászrepülőkből állt. Mussolini egy több mint 50 000 fős önkéntes alakulatot és 700 repülőt küldött. A köztársaságiak így hiába is reméltek segítséget Nagy-Britanniától, Franciaországtól vagy a Szovjetuniótól. Londonban és Párizsban ugyanis tartottak egy újabb európai háború kitörésétől. A be nem avatkozás elvét folytatták. Mind Németország, mind Olaszország fel volt erre készülve, de amikor már mindenki számára nyilvánvalóvá vált, hogy fegyvereket küldenek a nacionalistáknak, Josif Sztálin, a szovjet vezér bejelentette, hogy támogatni fogja a köztársaságiakat. Sztálin attól félt, hogy a fasizmus erőre kap Németországban. Hitler kijelentette, hogy a kommunizmust a nácizmus alapvető ellenségének tekinti.
Sztálin úgy tekintett a spanyol konfliktusra, mint egy folyamatra, amely mind a németeket, mind az olaszokat lefoglalja. Így a Szovjetuniónak elég ideje marad megerősíteni katonai erejét. A szovjetek közel 700 katonai tanácsadót küldtek a köztársaságiaknak, valamint számos tankot és vadászrepülőt. Ez azonban közel sem volt akkora támogatás, mint amit Franco kapott. A köztársaságiak számára a legnagyobb külső segítséget nem egy ország, hanem a nemzetközi brigád önkéntesei jelentették. Közel 30 000 baloldali amerikai, angol, francia és német jelentkezett arra, hogy Spanyolországban harcoljon. Az új fasiszta segítséggel a nacionalisták két fronton harcoltak. Az egyik Barcelona felé nyomult előre északról, a másik pedig Franco vezetésével Madrid felé tartott délfelől. 1936 végére Madridot 3 oldalról körbevették és látszólag ostrom alatt tartották. A harcok nagyon intenzívek voltak és gyakran a civilekkel szemben elkövetett kegyetlenségekkel is párosultak. A köztársaságiak üldözték és legyilkolták a római katolikus papokat. A nacionalisták pedig mindenkit lemészároltak, mindenkit, akit kommunistának hittek. A német és olasz légiflotta válogatás nélkül mindenkit, nem ritkán civileket is bombázott. Bár Madridot is komoly bombázások érték, 1937 áprilisában a baszk Guernica városát látszólag eltörölték a föld színéről, és 6000 civilt gyilkoltak meg. A köztársaságiak által uralt területeket hamarosan a földdel tették egyenlővé. Bár amatőr hadseregük hősiesen harcolt, Franco képzett hadseregével vagy a németek és az olaszok kombinált fegyverzetével szemben esélyük sem volt. A madridi csata a harcok kitörése óta a baloldaliak elhatározását szimbolizálta, miszerint nem hagyják, hogy a fasiszta diktatúra szétmorzsolja őket. De a színfalak mögött a köztársaságiak szövetsége szétesőben volt. A kommunisták és a szocialisták a katonai győzelemre koncentráltak. A náluk idealistább gondolkodásmódú anarchisták és a szindikátuspártiak azonban úgy tekintettek a háborúra, mint egy lehetőségre a munkásforradalom beindításához. Nézeteltéréseik 1937 májusában törtek felszínre, amikor kitört az anarchisták és a kommunisták közötti harc Barcelonában. Ez a köztársasági eszme végzetes elgyengüléséhez vezetett. 1938 végére a nacionalisták Barcelonánál bekerítették ellenségeiket, a madridiakat pedig keletre, a partok felé tolták. Madrid továbbra is kitartott volna, de a nemzetközi brigádokat visszahívták. Egyre több nemzet kezdte megismerni Franco kormányát, amikor körbevette a Madridot a végső ostrom előtt. ...1939 márciusának végén Madrid védői 3 év kemény harc után végleg kimerülten megadták magukat. Egy hónappal később Franco hivatalosan is kihirdette a harcok végét. A polgárháború sebeit Spanyolországnak évekbe telt kiheverni, de teljesen sosem sikerült. Franco győzelme a köztársaság felett nemzetközi szintű katasztrófához vezetett. Hitler és Mussolini számára ugyanis beigazolódott, hogy Nagy-Britannia és Franciaország demokratikus rendszerei nyomás alatt impotensek. Sztálin pedig feladta a reményt, hogy a nyugatiak valaha is szembeszállnak a fasizmussal. Hitler úgy látta, hogy nyitva áll előtte az út, hogy a Mein Kampfban kiemelt agresszív politikájába kezdjen. Hadseregei már akkor hadjáratra indultak, amikor még véget sem ért a spanyol háború.
Attól a pillanattól kezdve, hogy 1933. január 1-én Németország kancellárjának nevezték ki, Hitler belekezdett hosszú távú ambíciói megvalósításába. Február 3-án Hitler tudatta legfőbb parancsnokaival, hogy legalapvetőbb célja, hogy keleten területeket foglaljon, majd kegyetlenül átnémetesítse azokat. Utasította őket a masszív terjeszkedési folyamatra való felkészülésre. Bár Németországnak megtiltották a tankok alkalmazását, egy a Szovjetunióval 1923-ban kötött titkos egyezmény engedélyezte számukra a tankok kivitelezésének fejlesztését, illetve az új mobil páncélozási eljárásokkal való kísérletezést. A Heinz Guderianhez hasonló erélyes fiatal német tisztek olvasták a nagy brit gondolkodók, mint Basil Liddell Hart és Colonel John Fuller elméleteit. Emellett meg is figyelték a britek gyakorlatozását a Salisbury-síkságon az 1920-as évek folyamán. Ennek eredményeként jöttek elő a gyorsan mozgó egységek létrehozásának ötletével, amelyben a nehéz tüzérséget a gyalogosokkal kombinálva gyorsan tudnának mélyrehatolni az ellenség területén. Hitler nagy lelkesedéssel fogadta az ötleteiket. Az új hadseregben 3 panzerhadosztály létesült. A légierő fejlesztését ugyancsak profi kezekbe adták. Az első világháborúban harcoló mesterpilóta Hermann Göring dolgozott a repülők szerkezetén. A hivatalos légierő tilalom évei alatt Németország civil repülőgépek készítésével tartotta szinten kivitelezési képességeit. A különböző légitársaságok pilótái pedig potenciális harci pilótákként voltak fenntartva. Hitler 1935. márciusában hozta nyilvánosságra a Luftwaffe létezését. Ezután bejelentette azt is, hogy hadseregét 300 000 főre növelte, valamint újabb sorozást indítottak. Nagy-Britannia és Franciaország gyöngén tiltakozott a Versailles szerződés botrányos megszegése ellen. De hamarosan, vonakodva bár, de belekezdtek az újrafegyverkezésbe. Eddig a pontig Hitler visszafogott volt céljai elérésében, hiszen csak azt vette vissza, ami az övé, így a Rajna-vidéket és a Saar-vidéket. De mostanra nagyobb célt tűzött ki maga elé, mégpedig szülőföldje Ausztria elfoglalását. 1934-ben az osztrák nácik megkísérelték a hatalomátvételt, hogy országukat Németországgal egyesíthessék. Végtére is az osztrákok is németül beszélnek, annak ellenére, hogy sosem tartoztak Németországhoz. 1938. februárjában újabb náci összeesküvést lepleztek le. Az osztrák kancellár Kurt von Schuschnigg tiltakozást nyújtott be Hitlernek. Hitler válaszában követelte az osztrák nácikkal való bánásmód javítását és Ausztria egyesülését Németországgal. Schuschnigg azonnal népszavazást írt ki, hogy az osztrákok maguk dönthessenek függetlenségükről. De Hitler a számára kedvezőtlen eredménytől tartva március 12-én a népszavazás előestéjén csapatokat küldött Ausztriába. A csapatok náci szimpatizánsok általi lelkes fogadtatása révén azonban nem fulladt vérbe az, hanem békésen zajlott a bevonulás. Pár órával később Hitler kimondta az Anschlusst, vagyis Ausztria bekebelezését a harmadik birodalomba. Független állam most lett először alárendelve Németországnak. A nyugati demokráciák reakciója ismét elmaradt. 1938 nyarán Hitler újabb préda után nézett Csehszlovákiában. Az ország északnyugati részén, a Szudéta-vidéken ugyanis számottevő német kisebbség élt. A Szudéta-vidék korábban az osztrák-magyar monarchiához tartozott, de Csehszlovákia 1919-es kikiáltásakor leválasztásra került. Ez volt az a bizonyos időzített bomba, amely már a Versailles szerződés megkötése óta ketyegett.
Hitler a szudéta németek függetlenedésére törekedett, és harccal fenyegette a cseh kormányt, ha ellenáll. A félelmet nem ismerő csehek általános mozgósítást rendeltek el, és felkészültek az ellenállásra. A csehszlovákok nem csak nagy létszámú és jól felszerelt hadsereggel bírtak, de félelmetes erődítményeik voltak a német határon, így Hitler meghátrált. Azután szeptember elején, meggyőződve arról, hogy a háború a küszöbön áll, a brit miniszterelnök Neville Chamberlain úgy döntött, hogy békét teremt. Kétszer találkozott is Hitlerrel. A Führer ekkor biztosította arról, hogy a Szudétavidék megszerzése után nincsenek további terjeszkedési ambíciói Európában. ...1938. szeptember 29-e München. Nagy-Britannia és Franciaország Mussolini jelenlétében aláírt egy megegyezést, amelyben visszaadja a Szudétavidéket Németországnak, amennyiben Hitler formálisan nyilatkozik térfoglalási ambíciói felhagyásáról. Chamberlain visszarepült Nagy-Britanniába, kezében lobogtatva a béke garanciáját. Október 1-én a németek így elfoglalták a Szudétavidéket és átvették a hatalmat a határvonal erődítményei felett. Hitler ezután elkezdte felmérni következő célpontját, Lengyelországot. A névleges indok ismételten a Versailles szerződés révén Lengyelországban rekedt német kisebbség volt. Hitler követelte Danzig német fennhatóság alá helyezését, hogy Kelet-Poroszországot összeköthesse Németországgal. A lengyelek visszautasították a követelést, Hitler pedig hezitálni kezdett. Még nem volt kész egy teljes erőbedobásos háborúra, és volt egy befejezetlen ügye Csehszlovákiával is. 1939. márciusában az ország keleti részét képviselő Szlovákia, amely etnikailag különbözött a cseh területektől, nagyobb fokú függetlenségének elérése érdekében Hitlerhez fordult segítségért. Hitler Berlinbe hívta a csehszlovák miniszterelnököt, Emil Hachát, és megfélemlítve őt arra kényszerítette, hogy helyezze országát Németország úgynevezett védelme alá. A német hadseregek így ellenállás nélkül lepték el és csatolták a harmadik birodalomhoz Csehszlovákia nagy részét. Szlovákiát védnökség alá helyezték. Hitler most először foglalt el nem német nyelvterületű területet. Nagy-Britannia és Franciaország ismételten kinyilvánította nem tetszését. Március végén Hitler megismételte követelését Lengyelország felé Danzig átadásáról. Ez alkalommal Nagy-Britannia és Franciaország világosan kijelentette, hogy háborút indít Németország ellen, ha az megtámadja Lengyelországot. De ekkor Hitlert már nem igazán érdekelte, hogy tényleg megteszik-e vagy sem, ugyanis biztos volt benne, hogy gyenge és döntésképtelen ellenfelei lennének. Sztálint is egyre inkább nyugtalanította Hitler agressziója, ezért áprilisban szövetséget kezdeményezett Nagy-Britanniával és Franciaországgal. De mivel a tárgyalások lassan haladtak, Sztálin végül felhagyott tervével, és úgy döntött, más megoldást keres a német fenyegetés kivédésére. Augusztus 23-án a Szovjetunió és a harmadik birodalom tárgyalásokba kezdett, és bár mindenki esküdt ellenségeknek hitte őket, meg nem támadási szerződést írtak alá egymással. A szerződés titkos záradékában felosztották egymás közt Lengyelországot, és Oroszország szabad kezet kapott Észtország, Lettország és Litvánia elfoglalásában. Az orosz fenyegetéstől felszabadultan Hitler utasította seregeit, hogy készüljenek fel az azonnali invázióra. Augusztus 31-én este a német hadsereg a Führer parancsát követve felkészült a támadásra. Ezzel a döntésével Hitler felkészült a második világháborúra.